Anett szeretne egy szép hármas fűsort, amit csak úgy tudunk szépen kivitelezni, hogy a régen gyermekkorban meglőtt fűjük, azt szépen középre helyezzük, és azáltal elindítunk egy szép sort. Nézd meg, légy szíves, tetszik ez a bejelölés? Tehát a meglévő alaplyukat középre helyezzük, és hozzá fogjuk tenni a második, harmadik elképzelt fűrőoldalt, jó? Jó. Akkor hozom az első fűrővalót. Láthatjátok, hogy milyen pillanatok alatt humánusan, vérzésmentesen bekerül az ékszer. És egy cirkónia már csillog. Nyugodtan rápillanthatsz közben. Így, mivel már megvan a szépen középre helyezett alapjukunk, készíthetjük a második tűbalot, amit már előre berajzoltunk. Jó, tetszik? Nézzél rá, egyszer. És akkor jöhet a harmadik. Nagyon ügyes voltál. Na, így már nagyon szép ékszes volt van, nézd meg, meg te is, légy szíves. Úgy ilyennek képzelted? Na mit szólsz, ugye mennyivel másabb? És elboldogál. Sokkal jobb, mint volt. Ugye? És milyen érzés volt? Fáj, de teljesen kibírható. Teljesen kibírható, jó. 6 hétig kell majd utókezelni őket, napi 3-szor, jó? Ezt el fogjuk készíteni majd a másik oldalra is, ugyanígy a napnak. Ha tetszett, keressetek fel bátran.